Na jó kislányom, visszajöttem az esti sétából. Anya, álmos vagyok még. De ezek úgyis annyira cuki. Megmondom neked őszintén. És őszintén, nem őszintén. Fúj. Csak ezek vannak, semmi édesség. Most komolyan. Vettél valami csokit? Persze, hogy nem. Nem hiszlek el, anya. Akkor megint dinnyes szeleteket kell lennem. Úgy látszik, kicsim. Ez az egyetlen mini édességed. Rendben. Nem annyira finom. Meg se lehet enni. Ezt kutyák eszik. Látod? Kutyák eszik. Figyelj, anya! Nem mehetnénk inkább a nappaliba, csak kietésben beszélni szeretnék. Rendben, amúgy is a későcsét már elaludt. Bevisztem a szobájába. Rendben. Na, mondd azt, amit mondani szerettél volna. Csak az lenne, hogy tudod, hogy esetleg lehetnél egy kicsit jobb anya is, hogy mondjuk gondoskodsz a gyerekeidről jobban, hogy mondjuk veszel neki minden nap egy csokit, vagy egy fagyit rendelnél legalább. Rendben, rendelek a telefonon. Nem az én telefonom van. Nekem meg nincsen telefonom, képzeld. Jó. Akkor az én telefonomat hozom. Nem hiszlek el, anya, hogy mások telefonját tudod csak használni. Hol a telefonom? Eltűnt. Akkor most nem lesz aki. Kislányom, ide vele. De tényleg nem tudom, anya. Itt volt a telefonom, de eltűnt, esküszöm. Dobozomba sincs. Anya. Tudom, hogy ott van valahol, kislányom. Anya, miért csinálod ezt folyam? Ez tök jól illik rám. De azért felveszem. Nem olyan jó, de nem érdekel. Kutyának adok valami kaját. Hol a kutya kaja? Megvan. Akkor veszek egy ilyet. Hát ez... jó. Utána adok neki egy másik félét, hogyha jól teljesít. Rendben. Odaadom neki. Kis kutyakaja mehet, és másik féle kutyakajával mellé. Ezt előre odaadom neki. Egyed már meg. Edd már meg. Jó. Megeszi. Ilyen, mint a kis állatom. Lecsó. Nem eszi meg. Rendben. Gyere! Meg akarom nézni, hogy eszik. Ledobta magáról a Mikulás ruhát. Finom! Az a jutalom falatod, azért meg 2 adagot is megettél. Juhú! Ne csináld ezt. Rendben. Oké. Kislányom, küld vissza a szobádba a kutyát, mert itt van a szőnyegen. Anya, te nem tudod visszaküldeni, most eskü. Nem hiszem el. Most is nekem kell visszavinnem. Utálom visszavinni a kutyát. Te is visszavihetnéd, nem? Mondjuk venni kellene neki egy ágyat. Menjünk már elvenni valamit. Egy nagy bevásárláshoz mit szóltok? Az jó lenne.
Jó, akkor felveszem a kalapomat, felöltözök. Megint lehet mellőle. Nem kell, elő vannak készítve. Nem kell a fülhallgató most. Nem GBL-ezek. Rendben, akkor még a kutyának tartalékba nem adok kutyát, vagy kaját, hát biztos, hogy jöjjön velem. Annyira megszabálni való! De sajnos nem jöhet. Hogy mikit? Annyira cuki. Rendben, akkor a kisöcsémet is vigyem, vagy mi? Hát a kisöcsédet szerintem ne vidd. Ne, jó. Akkor hagyom. Akkor elindulok a nagy bevásárlásomra, anyu. Jó, kicsim, na menj. Szia, anya, szia, kicsim. Ez most komolyan egy természettudományi bolt. Ez nagy bevásárlás, csak csokikról fog szólni, meg chipsekről, meg mindenről. De jó lesz. Na, teletömöm mindent. A kosárt. Egész kosárt csokival. Fagyi! Fagyi! Nem mondod, kaptunk fagyit is. Ezeket is bevásárolom. Jó napot, magam itt keres. Ja, én semmilyen jótékonykodok. Egyáltalán tudja, mi az, hogy jótékonykodás? Nem, de ki akarom próbálni. Figyeljen, előbb tanuljon meg beszélni. Aztán jótékonykodni. Bocsánat, de itt van valami csoki. Aha, ez a süti. 1900 forint lesz. Majd ott a kasszánál fizetek. De ide működik. Veszek még egy kis mézt. Szuper. Ez a chips, megőrülök érte. Tök jó. És még hozzá fényképkép is van. Aha. Akkor megyek. Jó, ezt köszönjük szépen. Ez mindenképpen jön. Jöjjön már. Wow. Csak ennyi kell. Gyors kaja. Imádom a gyors kaját. Még kaphatok egy olyat? Egy Fanta. Szuper. Még szereztünk Fantát is. Jó, itt már semmi érdekes nincsen, csak menjünk. Jó, itt semmi érdekes. Mi ez a fura zene? Ez ilyet mindig is akartam. Akkor mostan nem szeretnék ezzel menni. Ez az összecsukhatós telefon. Ez a cicás laptop. Ez tök cuki. Várj. Így, és akkor így talán menni fog. Nem. Jó, akkor nem tudom bevenni. Ez a hula-hop karika, ez mindenképp kell. Valaki hozza már. Veszek magamnak egy... hogy fogom meg ezt? Veszek magamnak... jó tele van szerintem már. Megyek haza. Valaki itt van? Már meghúztam a magamnak lévő gyors kaját. Na, senki? Nem is volt az akkora nagy bevásárlás, maximum néhány boltból loptunk egy kicsit. Ami nem volt szép dolog, tudom. Rendben, kipakoltam. Akkor megyek aludni. Még ránézek a kisöcsémre, hogy alszik-e még mindig. Jó, alszik, szerencsém van. Jó, akkor alkanálosalom. Anyát fennalszik, addig eltöltözök pizsamába, azt elkezdek aludni. Rendi pizsibe vagyok.
Na ennyi is lett volna ez a videó, hogy tetszett, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok, és mindenképp jó itt nektek is, hogyha most nézitek.